Sziasztok! A mai nap is ebből a pazar erdei környezetből jelentkezek, és teszem azt azért, mert mindenkit arra buzdítok, hogy menjen a szabadba és kiránduljon. Jó, a mai étel, amit meg szeretnék nektek mutatni, az a Lázár-féle strapacska lesz. Én strapacskám elég jó, úgyhogy szerintem most ez a legautentikusabb környezet ahhoz, hogy be is mutassam nektek, már csak azért is, mert egyébként a recept valahonnan innen a Mátrából eredeztethető. Na, mi kell hozzá? Legfőképpen ugye hoztam ide tehéntúrót, házi tehéntúró, házi jutúró, házi kecskesajt, friss tejföl, és ennek a keverékéből fogom elkészíteni a strapacskára igazán jellemző ízvilágot. Sokan egyébként ugye nem szeretik a jutúró ízét, és ezért érdemes kombinálni tehéntúróval. Kis tehéntúró, kis jutúró, és már is szuper a recept. Én még egy kis kecsketúrót is teszek bele, mert én imádom. Másik két fontos szempont a gyönyörű szép szalonnák, egy kis füstölt tokaszalonna, egy kis kolozsvári szalonna, lilahagyma, burgonya, és természetesen a forró víz, úgyhogy földre is rogyok, mert hogy a piros kis lábasban fogom elkészíteni, ahol ugye már, bocsánat, már forró víz, csak vigyázzatok, mert nektek is meleg lesz a tető. A lényeg, hogy forró, lobogó vízbe kell kiszaggatni a galuskát. Hogy is teszem ezt? Természetesen van ez az átalakító lap, ezzel elkezdtem fölmelegíteni az agyagedényt a vízzel együtt, és amikor már átmelegedett, akkor már nyugodtan ki lehet venni, és szabad tűz felett is jól tudjátok használni. A tűz egyébként a gáz és a fa kombinációja. A fa azért, vagy a fát azért teszem így hozzá, illetve bele, mert van egy nagyon kellemes illata, ami egyébként így úgy, de belekerül egy picit az ételbe. Jó, na akkor most talpra magyar, állítsuk össze ezt a híres strapacska tésztát. Na most ami itt van, az még ugye nem a strapacska tésztája, hanem a pirított káposzta, mert egy kis zsíron lepirítottam párolt vagy apró káposztát, savanyút, úgyhogy még ezt bele fogom csempészni. Na, jöjjön az edény, és akkor hogy készül a strapacska? Veszünk egy nagy fej burgonyát, és lereszeljük. Így. Ez a burgonya, ez egy nagyobb fej volt. Pontos arány nem fogok tudni nektek mondani, viszont trükköket, tippeket elárulok a készítésével kapcsolatban. Én azt javaslom, hogy bár sok recept írja, hogy tojással készül, én azt javaslom nektek, ne használjatok tojást a tészta összeállításához, hanem reszeljétek le a burgonyát, attól függ, hogy mennyi liszt kell hozzá, hogy mennyi levet ereszt. Tehát ahány burgonya, annyi fajta. Ha több lé, több liszt. Tehát hozzátesszük a lisztet, így szépen eldolgozom. Én adok hozzá egy pici vizet is, így, így, egy kis sót, és most jól kikeverem. Na most, hogyha összeállt a tészta, akkor jöhet a szaggatás. A szaggatáshoz van megint egy tippem, ötletem, nagyon szuper galuska szaggató, méghozzá úgy, hogy ugye többfajta méret van, ehhez én a nagyobbat szoktam használni, és mivel nem kerek, hanem ilyen hosszúkás maga a minta, így sokkal szebb lesz a nudli. Na, tehát ez megy rá. Ja, a tésztáról még annyit, hogy ha megnézitek, akkor se túl kemény, se túl lágy, inkább a keményebb tésztához hasonlít, mármint a galuskák között, vagy a galuska tészta között, és a krumplitól ilyen kicsit ilyen nyúlós lesz. Na, de ez kell nekünk. Na, borulunk térdre megint, felőle, és akkor jöhet a szaggatás. Látjátok, tehát ez a lényeg, hogy ilyen legyen a tészta állaga, és ezért nem tudok pontos arányt mondani. Tehát se túl lágy, se túl kemény. Pillanat alatt át is megy. Jöhet a következő.
fordulat. Így. Még a szarvasok is ide fognak jönni. Így. Egyébként az ideút nem volt valami egyszerű, megmondom őszintén. Ahhoz, hogy ide jussak ehhez a részhez, át kellett verekednem magamat a fél erdőn. Mi ez a híd? Nem már! Ez elbír. Hogy lehet megállapítani egy hídról, hogy elbír az autó? Azt hittem, ebből nem jövök ki. Hát ki jött? Megcsinálva. Teljesítve. Akkor jön a szalonna. Egy kis füstölt toka. Technika az, hogy ugye bevágom teljesen, de csak a bőrig. Nem vágom teljesen át. És ha csak a bőrig vágjátok be, majd az utolsó részt átvágjátok, és ezt követően szintén keresztbe vágtok, de szintén nem vágjátok át az alsó bőr részt, akkor nagyon egyszerűen, és talán a legesleg gyorsabban vágjátok kockára a szalonnát. Hoppá! Itt a trükk! Az újabb mutatvány. Jó, hát lehet, hogy ismertétek, de akinek még ez új volt, az fogadja meg tanácsomat, és vágja így. 1. Szebb lesz a kocka, 2. Haladósabb lesz a munka. Ha még rimmel is, nagyon jó. Kolozsvári szalonja. Na, ez is ugyanaz a technológia. Így. Ez adja a hús részét. Igen. Jön még egy kis lilahagyma, amit fölvágok. És ezt is ugye, amikor majd kisült a szalonna, akkor ezt is hozzávágom. Hát én megmondom őszintén, hogy így föl szoktam félfőre vágni. Nem finomra, ilyen nagyobb darabok legyenek benne. Hasonló, mint a káposzta. Így, hogy olyan legyen benne, olyan lehessen enni. Hú, de jó lesz ez. Mert hát ugye a szabadban készített ételnél nincs finomabb, meg hangulatosabb. Jó, akkor jöhet a pirítás. Ez a legszebb hang, ami létezik a világon, amikor pirul a szalonna. És természetesen a lilahagyma is hozzá kerül. Így. Jaj, hát meg a kakas taréja. Így. Ha ide jó. Húha, jön a szél is. Jaj, ide szép, ezt nézzétek. Oh. Hát nincs ennél szebb látvány. Oh. Oh. Szóval, tudjátok, amikor a szalonna zsírba, ami egy picit megpörkölődik, beleérkezik a hagyma, és az a különleges illat, ami ilyenkor felszáll az első kavarás után, oh, hát az, na jó, nem leszek, azt hiszitek, hogy én rosszul vagyok, de nem, de tényleg annyira, jaj, de jó ez. Oda néz. És akkor még ezt meg tudom fejelni, tudjátok mivel? Ha! Fokhagyma. Jó sokat. Mennyi csak azaz. Jó, ide jó lesz. Az oda néz. Oh. Na, amikor a fokhagyma is lepirult, jön hozzá a galler, illetve hát a strapacska. Na, hát nem mondom. Szóval, ha nem mozogtok, akkor ne egyetek ilyet, mert ez bizony tele van kalóriával. Nézzétek meg, mitől van ez a sárga színe? Nem tettem bele tojást, nem attól, a burgonya fajtájától. Ez egy ilyen sárga színű burgonya volt, és ettől olyan lesz a galuska, mint hogyha tojást is használtam volna. Na, nézd meg, ezt el is állítom a gázt. A vegyes tüzelés átka. Mert ugye itt az ízt még ez is megadja, ez a füstös íz. Ez viszont, hogy a gázzal sütünk, főzünk, akkor ugye nem megy, csak hogyha körbe rakjuk egy pici fával. Na. Jaj, de jó. Oké. Akkor most jön a turbózás, ezt leveszem.
És jöhet a tálalás. Alulra a galuska. Így. Most direkt nem fogom összekeverni úgy az egészet. Úgy is jó, hogyha belekevertek mindent egyszerre. De én most még fokozni szeretném a látványt. Tehát ez megy alulra, jó forró. Ez az. Elrendezitek. Így. És akkor jöhet hozzá a túró. Vagy jöhetnek hozzá a túrók. Mert hogy először egy kis tehén. Így. Aztán jön egy kis juh. Aztán szépen majd ez összeolvad. Esik a hó. Így. Aztán jön egy kis kecske. Gyerek ide. Igen. Kis kecske. Nagyon jó. Így. Akkor teszem rá a tejfölt. Hát könyvbe lábad a szemem. Annyira szép, és annyira éhes vagyok. Jó? Hát ezen még nincs vége. És én, mivel imádom a kaprot, megküldöm egy kis kaporral, friss kaporral. Csak úgy laskára vágom. Jön a káposzta. Így. Nagyon durva kaja. Nagyon durva. Be is lehet pirítani egyébként. Ha lenne itt egy kemencei, még rápirítanék. Megszórnám még fölülről is szalonnával, de én most ugye hozzákevertem az egészhez. És akkor ugye úgy lesz befejezve, hogy fogom a kakastarét, szépen ide bigyeztem, így, né. Ez az. Na, még egy kis tejföl. Ide is, meg ide is. És most jön a dupla csavar. Nézzétek, így lesz az igazi. Így, ezt szétszeditek. Nem rakjuk rá, figyelj, most jön a trükk. Megsózzuk. Így. És most rá. Nem szabad egybe, csak szálaira. Így. És most van kész. Íme. Ez az erdei csemege, amelyet ki is hozok ide a hóba. Így. Itt tédre rogyok. Ide teszem. Így. És gyönyörködöm benne, mielőtt megeszem. Remélem ezt a receptemet is el fogjátok készíteni. Sziasztok!